Vizsgálom ezt a golyómolyót, van-e benne lélek. Meghelikópáterezem. Felszállási engedélyt kérek, mehet? Biztos? Akkor egyszerre adjatok egy felszállási engedélyt. Figyelj! Jajjaj, nagyon magasan repülök, már szédülök, leszállási engedélyt kérek, mehet? Nem hallom! Nézzétek, földet ért a golyómolyó. Golyómolyó 1, paradicsom-pofi 2, itt van a csöpp-kecsöpp 3, csucsli-mucsli 4, és itt van a csúnya, kövér, kopasz, lisztes zsák az 5. Megvan mindaz?